Itt a Várnegyed galériában most már elmondhatjuk, hogy komoly hagyománya van a lendvai képzőművészek vendégkiállításának. Még idén, ha jól tudom, még egy kiállítást láthatunk. Szintén lendvai születésű Dubravko Baumgartner kiállítását. És mindez nem véletlen, és nem új keletől. A szülővárosom Lendva először Budavárral ápolt testvérvárosi kapcsolatokat. De ha figyelték a híreket tavaly nyár végén, akkor talán tudják azt is, hogy most már Lendva egész Budapesttel és testvérvárosi kapcsolatba lépett. Hölgyeim és uraim! Szlovénia, Olaszország, Ausztria és Lengyelország után most először Magyarországon is láthatja a közönség ezeket a teljesen egyedi, magával ragadó átmeneteket, festészet, iparművészet, divattervezés, foltvarrás és dombormű között. Cvetka Hojnik gyakran bocsátja a közszemlére alkotásait különböző európai országokban, de más kontinenseken is. Önálló csoportos és zsűrizett kiállításokon egyaránt. A Várnegyed galéria látogatóinak ezúttal az elmúlt 5 év során keletkezett munkáiból összeállított válogatással mutatkozik be, amelyek jelentős mértékben eltérnek azon pályafutása kezdetén létrejött alkotásaitól, amelyekkel a képzőművészet világában pozícionálta magát, és amelynek világa a mindegy egy évvel ezelőtt személyes kerek jubileuma kapcsán kiadott monográfiájának a címlapját is uralja. Cvetka Hojnik számos alkotói területen tevékenykedik. Pedagógiai tevékenységet folytat, ruhákat és ékszereket tervez, tematikus és ambientális projekteken dolgozik, könyvek tervezésével foglalkozik. Patchwork alkotásaira, foltműveire, képeire, objektumaira és bármely roppant eltérő eredményt hozó képzőművészeti megnyilvánulására is a meleg, életszerűen temperamentumos és erős kisugárzó energia a jellemző. Akkor is, amikor a színpalettája a szellemi érzék feletti fekete, a tökéletesen anyagtalan fehér és a tudatalatti szenvedélyes vágyakozás jelképezését magában rejtő piros színre redukálódik, amelyeket Cvetka Hojnik ráadásul szembeállít a felület struktúrájával, a világossággal és a sötétséggel, a női látsággal és a férfi anyagisággal, mindezt az élet és a halál, a rendszer és a káosz, az élettől duzzadó energia és a meditatív szellemiség megnyilvánulása. Yeah.